vagyok Peppa. Ő pedig az öcsém Zsoli. Íme az anyukám. És itt az apukám. Peppa malac. Peppa imád pocsolyákban ugrálni. Imádom a pocsolyákat. Peppa, ha a tócsákban ugrálsz, vedd fel a gumicsizmádat. Ne haragudj! Zsoli is imád pocsolyákban ugrálni. Zsoli, ha pocsolyákban ugrálsz, vedd fel a gumicsizmádat. Peppa szereti nevelni a kisöccsét. Zsoli, keressünk még pocsolyákat. Peppa és Zsoli jól szórakozik. Peppa talált egy tócsát. Zsoli pedig egy nagy pocsolyát. Nézd, Zsoli! Ott egy igazi nagy pocsolya. Zsoli szeretne beleugrani a nagy tócsába. Állj, Zsoli! Először megnézem, hogy milyen mély. Jó, nem lesz semmi baj. Zsoli, ez csak sár. Zsoli egyik legkedvesebb szórakozása, hogy dobálja Dino bácsit. Ügyesen elkapja, mikor visszaesik. Peppa és Papa malac dámázik. Nyertem, Papa! Ó, ügyes vagy, Peppa! Zsoli, mi történt? Dino bácsi! Zsoli, elvesztette Dino bácsit? Zsoli elvesztette Dino bácsit. Ne izgulj, Zsoli! Megtaláljuk Dino bácsit. Nyomozóknak való feladat. Papa, mi a csuda az a nyomozó? A nyomozó egy nagyon fontos személy, aki mindent meg tud lelni. Én akármit megtalálok. Jól van, Peppa lesz a nyomozó. Zsoli, én vagyok a nyomozó. Segítek neked megkeresni Dino bácsit. Talán a nyomozó tegyen fel Zsolinak néhány könnyű kérdést. Zsoli, hová tetted Dino bácsit? Zsoli nem tudja, hol lehet Dino bácsi. A nyomozó próbálja kitalálni, hogy hol rejtőzhet Dino bácsi. Tudom, hol bujkál. Zsoli mindig magával viszi Dino bácsit a kádba. Tehát Dino bácsi a kádban van. De Dino bácsi nincs a kádban. Ó, tudom, hol lehet Dino bácsi. Zsoli mindig beviszi Dino bácsit este az ágyba. Peppa és Zsuzsi szeret Peppa szobájában játszani. Zsoli is szeretne. Nem, Zsoli! Az nagylányoknak való játék. Menj és játsz a saját szobádban. Peppa és Zsuzsi egyedül szeretnének játszani. Most én vagyok a kis tündér királynő. Ha egyet suhintok a varázspálcámmal, békává változtatlak.
Zsoli nem szeret egyedül lenni. Zsoli is szeretne játszani. Nem, Zsoli! Most Zsuzsival játszom, de találj ki valami mást! Zsoli Pepával játszana. Egyedül érzi magát. Zsoli, jössz segíteni? Csak is sütit sütök a lányoknak. Valaki kinyalhatja a tálat. Zsoli segít a mamának sütit sütni. De jobban szeretne Pepával játszani. Én leszek a nővér. És én leszek az orvos. Jó, de akkor ki lesz a beteg? Zsoli! Pepa és Zsuzsi szeret orvososat játszani. Nagymami és nagypapi új papagájt vett. Pepa, Zsoli, az új papagájunk. Polinak hívják. Poli szép madár. Poli szép madár. Okos madár vagyok. Okos madár vagyok. Mama, miért ismétel meg Poli mindent, amit a nagyi mond? A papagájok ilyenek. Megmutatom. Hello, Polly. Hello, Polly. Milyen édes kis madár. Milyen édes kis madár. Gyertek asztalhoz, Uzsonna. Pepa, Zsoli, gyertek. Csoki süti is van. Jövünk, Nagyi. Pepa és Zsoli imádja a csoki sütit, de ma gyorsan befalják, hogy visszamehessenek játszani Poli papagájhoz. Kész vagyok. Milyen hangosan esztek, malackáim. Nagyi, felállhatunk az asztaltól, és átmehetünk Polikához. Biztosan nem kértek már több süteményt? Akkor menjetek. Hurrá! Zsoli, mondj valamit Polinak. Zsoli kicsit szégyellős. Hello. Hello. Hello, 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 hello. Pepa az ágy alatt sincs. De mi lehet ez a furcsa hang? Pepa nincs a függöny mögött. Már megint itt ez a fura hang. Mi lehet ez? Zsoli végre megtalálta Pepát. Zsoli megtalált. Most a papának kell elbújnia. Ó, Zsoli szívesen bújik helyettem. De Zsoli nem tud jól bujócskázni. Most biztosan ügyesebb lesz. Menj hunyni, és számolj tízig. Egy. Kettő. Jaj, ne. Pepa könnyen meg fogja találni. Öt. Zsoli. Hat. Gyere csak ide. Hét. Nyolc. Kilenc. Tíz. Aki bújt, aki nem megyek. Ó, Zsoli most nincs az asztal alatt. De Zsoli eddig mindig az asztal alá bújt. Az emeleten is megnézted már? Tudom, hol lehet. Zsoli a kosárban lesz. Zsoli nincs a nagy kosárban. Akkor hol lehet? Pepa sehol sem találja Zsolit. Apa, sehol sem találom Zsolit. Szent egek, nem tudom, merre lehet.
Gazella néni vigyáz a gyerekekre az oviban. Sziasztok! Ő itt a kisöcsém, Zsoli. Szervusz, Zsoli! Én is szeretnék egy ilyen kisöcsikét. Valóban. Hello, Dani kutyus vagyok. Ez egy dinoszaurusz? Az csak egy játék dinoszaurusz. Grrr, Dino bácsi. Brilliáns. Dino bácsi. Grrr. Dino bácsi. Á, hű, de megijesztettél. Brilliáns. Zsoli az én kisöcsém. Brilliáns malac. Peppa büszke Zsolira, a kisöccsére. Mutassuk meg Zsolinak, hogyan kell képet festeni. Zsoli nem tud szépen festeni. Akkor majd te segítesz neki. Igen, én ügyes vagyok. Megmutatom, hogy kell virágot rajzolni. Zsoli, megmutatom neked, hogyan kell virágot rajzolni. Először egy nagy kört kanyarítunk. Nem, Zsoli, nem pont azzal a színnel. Most hozzáillesztjük a szirmokat. Zsoli, nem olyan alakúak. Most jön a szár, meg a levelek. Kész van. Mama, játszhatunk a számítógépeden a csirkés játékkal? Majd később betöltöm a játékokat. Most dolgoznom kell. Mama, segíthetünk dolgozni? Nem, Peppa. Ne érj hozzá a billentyűkhöz. És Zsoli, te se nyúj hozzá a számítógéphez. Igen, Zsoli. Ne csinálj így. Peppa, elég! Bocs, mama. Csak megmutattam Zsolinak, hogy mit nem szabad. Baj van. A számítógép teljesen elromlott. Papa malac! Papa malac! Mi a baj, kedvesem? Papa malac, meg tudod javítani? Addig én lemegyek és befejezem az ebédet. Jól van, mama malac, de tudod, hogy nem vagyok túl ügyes. Ó, köszönöm, papa malac. A papa megjavítja a számítógépet. Talán, ha gyorsan kikapcsolom, és újra bekapcsolom. A papa megjavította a számítógépet. Hurrá, papa! Igen, úgy látszik, értek a számítógépekhez. Papa, most játszhatunk a számítógéppel csirkefarmosat? Kérdezzétek meg a mamát. A mama azt mondta, később játszhatunk. Akkor rendben. De nem tudom, hol lehet a lemez. Mintha Peppa sokat csúfolná Zsolit. Peppa, ugye nem bántod Zsolit? De hogy is, mama? Én csak megtanítom őt labdázni. Valóban? Tudok egy játékot, hogy könnyebben megtanulja. A cicázás régi játék. Peppa, fogd a labdát és állj oda. És Zsoli, te meg maradj itt. Jó. Dobjátok át a labdát egymásnak. Én meg majd elkapom, most én vagyok a cica. Mama lesz a cica. Kapd el, Zsoli. Ó, nem sikerült. Zsoli elkapta a labdát. Hurrá! Ügyes vagy, Zsoli. Most dobd a labdát Peppának. Ó, még egyszer. Ó, még egyszer.
Zsoli nem tudja átdobni a labdát Pepának. Gyerünk, Zsoli, kérem azt a labdát. Ügyes vagy. Ezt én is tudom. Pepa utánozni akarja Zsoli, de túl nagy és beragad. Nálam van a labda. Pepa, azt hiszem, te vagy a cica. Zsoli, kapd el! Hurrá! Elkaptam. Zsoli, most te vagy a cica. Zsoli, kapd el! Kapd el a labdát, Zsoli! Időnként papa elveszíti a szemüvegét. Pepa, Zsoli, nem láttátok a papa szemüvegét? Már egy ideje keressük. Nem, mama. Pepa és Zsoli nem tudja, hol lehet a papa szemüvege. A csodába. Papa nem lát jól szemüveg nélkül, és ettől elég morcos lesz. A szemüvege nélkül papa újságot sem tud olvasni. Ez nevetséges. Nem látok semmit. Valaki biztosan eldugta a szemüvegem. Emlékszel utoljára, hol viseltet, papa? Ha nincs rajtam, mindig a zsebembe rakom. De most nincs ott. Papa, mi is segíthetünk a keresésben. Jó ötlet, Pepa. Ha megtalálod, papa malac sem lesz ilyen morcos. Nem is vagyok morcos. Pepa és Zsoli keresni kezdi a papa szemüvegét. Pepa megnézi az újság alatt, de a papa szemüvege nincs ott. Zsoli megnézi a televízión, de a papa szemüvege ott sincs. Menjünk fel, nézzük meg a papáék hálójában. Pepa és Zsoli körülnéz a szülők hálószobájában. Zsoli, vigyázz, nehogy tönkre tegyél ám valamit. Ez nem is vicces. Pepa benéz a párna alá, de a papa szemüvege nincs ott. Ez a pici magocska először kicsi almafává fejlődik, mint ez. Aztán a kis almafából egyszer csak hatalmas nagy fa válik, mint ez. És az alma közepében még több magot találunk. Hogy még több fánk legyen? Eltaláltad. Nagyapa, nagyapa, én is akarok ültetni. Mit gondolsz, egy epermag jó lenne? Igen, nagyon. Ebből a magból egyszer egy csinos kis eperpalánta lesz. Először ás egy kis gödröcskét. Beleteszem a magot, és betakarom földdel. Megöntözem neked a magot? Nem, nem. Majd én megöntözöm. Jó. Már csak ki kell várni, amíg megnő. Pepa és Zsoli azt várja, hogy kinőjön a növény. Nem történik semmi sem. Türelmesebbnek kell lenned, Pepa. Majd csak sokára lesz belőle szamóca. Pepa, Zsoli, ideje indulnunk. De még megvárjuk, míg kinő az eperpalántám. Szerettem volna epret uzsonnázni. Ne aggódj, Pepa. Ha legközelebb jöttök, már biztosan kibújik a földből a növényke. És leszedhetjük az epreket. Igen. Gyere, Pepa. Szervusz, nagypapi! Szervusz, epermag! Jól van, szaladjatok gyorsan játszani! És vigyázz az öcsédre! Pepa és Zsoli szeret a kertben játszani.
Zsoli, én odadobom neked a labdát, te pedig kapd el. Zsoli, fejezd be a csuklást. Zsoli! Most te dob nekem a labdát, én pedig elkapom. Zsoli! Baj van, Zsoli csuklása tönkreteszi a játékot. Zsoli, tudom, hogy mulaszthatjuk el. Csináld azt, amit mondok. Dörzsöld a fejed, és közben a pocid is. Jó, már biztos nem csuklasz. Peppa gyógymódja nem használ Zsolinak. Zsoli, valamit elrontottál. Én tudok egy jobb módszert a gyógyításhoz. Először ugorj fel a levegőbe háromszor, de egy lábon. Aztán lengesd meg mind a két karod, és nyújtsd ki a nyelvedet. És most csukd be a szemed, és pördülj magad körül háromszor. Peppa újabb gyógymódja sem használt, Zsoli még mindig csuklik. Ha a sütőtökig bicajozunk, nagyon kell vigyáznunk, nehogy valami baja essen. A papa nagyon szomorú lenne, ha összetörnénk a tököt. Ne izgulj, Peppa! Gyertek! Peppa és pajtásai papa sütőtöke felé tartanak. Hé, hey, vigyázzatok a tökre! Peppa, vigyázz! A papa ültette! Bocsapa! Nézzétek Zsolit, olyan, mint egy csiga. Még mindig a bababicajon jár. A tiéd sem nagy lányos ám, Peppa. Még rajta van a pótkerék. Én már pótkerék nélkül bringázom. Én is! Én is! Menjünk fel megint a dombra. Velünk jössz, Peppa? Nem, most inkább itt maradok. Még úgy is jövünk. Szia. Peppa szeretné, ha az ő biciklién sem lenne pótkerék. Papa, szerintem már nem kell az a pótkerék. Talán anélkül is tudsz menni? Igen. Rendben, Peppa, akkor leszerelem. Papa leszereli Peppa kerékpárjáról a pótkereket. Biztos, hogy pótkerék nélkül szeretnél menni? Igen. Még sosem próbáltad. Sikerülni fog, igen, igen. Oh! Mi olyan vicces? Pótkerék nélkül nem olyan könnyű bicajozni. Szeretnéd, ha segítenék? Igen, kérlek, apa. Rendben. Elkészülni? Vigyázz! Megy! Ne engedj el, papa! Semmi baj, tartalak! Zsoli szeretné tudni, mi van Peppa titkos dobozában. Ha érdekel, próbáld meg kitalálni. Dino bácsi! Zsoli azt hiszi, Peppa a Dino bácsit tette bele. Ó, Zsoli! Te mindenre csak azt tudod mondani, hogy Dino bácsi. Egyébként is a dinoszauruszod bele sem férne a dobozba. Zsoli nem tudja kitalálni, mi van Peppa dobozában. Papa épp a képeket porolja le. Nézd, papa, ez az én titkos dobozom. A mamától kaptam. Nagyon szép, Peppa. Mit tartasz benne? Az az én titkom. Zsoli majdnem kitalálta, de végül nem sikerült. Megpróbálhatom? Igen. Csak nem a szemüvegem tetted bele? Nem. A szemüveged a fejeden van. Hát megvan. Butus, papa, próbáld csak meg még egyszer. Rendben. A mama cipője van benne? Nem, minden lehetőséged elhasználtad. Peppa szereti a titkokat. Mama, senki sem tudja, mi van a dobozban. Ó, Zsolinak is van. Neki is csináltam egy dobozt. Ő is beletette a titkait.
Csak Zsoli tudhatja, mi van benne. Peppa szeretné megtudni, mi van Zsoli dobozában. Ugyan már, csak Dino bácsi lehet, igaz? Nem. Nem. Zsoli dinoszaurusza nincs a dobozban. Ez így túl nehéz. Sose találom ki. Lehet, hogy Peppa mégsem szereti a titkokat annyira. Esetleg mutass meg valamit Zsolinak a te dobozodból, ő megmutat egyet az övéből. Rendben. De akkor egyszerre kell kinyitnunk. Ez ragyogó ötlet. Már is fúj a szél. Feltámadt a szél, indulhat a sárkány. A szél egyre erősebb lesz. Viharos szél fúj. Zsoli! Peppa! Köszönöm, papa. Papa malac fogja a zsinót. Hurrá! Feljebb, feljebb! Papa nagyon magasra engedi a sárkányt. Wow! Bizony, sárkányeregető bűvész vagyok. Vigyázz a fákra, nehogy fennakadj bele. Ne izgulj, tudom, mit csinálok. Baj van, a sárkány fennakadt egy nagy fán. Jaj, ne! Semmi baj, Zsoli, a papa mindjárt leszedi. Hurrá! Igen. Óvatosan, ott egy nagy tócsa. Peppa és Zsoli imádja a pocsolyákat. Hadd ugorjunk bele. Léci! Nem, csupa sár lesz a ruhátok. Vigyázzatok, srácok! Vigyázz magadra, papa! Tudom, hogy mit csinálok. Csak óvatosan! Egy kicsit feljebb, papa! Nézd, ott vannak a kacsák! Mama, megetethetjük őket? Igen, tessék a maradék kenyér! Peppa és Zsoli imád kacsát etetni. Mama, szerintem még éhesek. Nincs több kenyerünk. Ennyi pont elég volt. Bocsánat, kacsa mama. Nincsen több eleség. A kacsák még kérnének. Ennyit a papáról, meg a kirándulásról. Hogy? Már megint ti? Peppa mondta, hogy nincs több kenyerünk. De mama, itt van még az epres süti. Ha uzsonna után maradt torta, azt nekik adhatod. Mindenki szereti a mama epres sütit. Darázs! Utálom a darazsakat! Ne kapkodj, mama malac! Csak egy kis darázs! Tűnj már el innen! Ne csapkodj, mama malac! Mindjárt elmegy! Látod, ha nyugton maradsz, más után néz! Ha? Tűnj el innen! Csíp! Segítség! Menj innen! Azt hittem, a darazsak nem csípnek. Tűnj innen, te szemtelen! Jé, a papa olyan gyorsan fut, hogy a darás sem éri el. Együk meg a sütit, mielőtt visszajön a darázs. Jaj, ne! Elfelejtettünk hagyni neki. Jesszus Mária, ezt nem nevezném zenének. Zsoli is szeretné kipróbálni. Mit kell fogni, Zsoli? Ez is igazi macska zene. A hegedű nem malacnak való. Peppa,
Nincs kedved kipróbálni ezt a kis dobot? Köszönöm, papa. Ez jobban hangzik. Peppa szeret dobolni. Ho-ho, de ügyes. Ha igen, nagyon szépen szól. Ez a papa régi harmonikája. Ezzel vettelek le a lábadról az első randinkon. Ó, papa malac, pont olyan, mint régen. Zsoli szeretne harmonikázni. Biztos, Zsoli. Harmonikázni nem egyszerű. Zsoli, harmonikázni százszor, sőt ezerszer olyan nehéz, mint dobolni. Rendben, Zsoli. Talán Zsolinak még nőnie kell a harmonikához. Papa, milyen hangszer van még a dobozban? Csak ez a kürt. Kipróbálom. Nagyon erősen kell ám fújni. Nem egészen így. Ez lehetetlen. Valaha tudtam játszani rajta. Ez sem volt jobb az előzőnél. Talán egy olyan nagy kövér disznó, mint jó magam. Ugyanolyan rossz, mint az előzőek. Peppa, a lepke azt hiszi, te is virág vagy. Nem vagyok virág. Én Peppa vagyok. Olyan gyönyörű. Szeretnék lepke lenni. Peppa azt játsza, hogy pillangó. Egy kis lepke vagyok. Zsoli is szeretne játszani. Zsoli, én vagyok a lepke. Te legyél valami más. Tudom már, lehetnél giliszta. Nézzétek, nézzétek, lepke vagyok. Ó, jaj, Zsoli nem szeretne giliszta lenni, inkább lepke. Zsoli, mikor kismalac voltam, mindig csak giliszta szerettem volna lenni. Hidd el, nagyon jó kis játék. Meg is mutatom. Először le kell hasalnod a talajra. Aztán erősen tekeregni. Nagyon tekergős giliszta vagyok. Zsoli és nagyapi nagyon élvezi a gilisztás játékot. Kis lepke vagyok, most pillangó vagyok. Nézzétek, pillangó vagyok. Igen, Peppa, gyönyörű pillangó vagy. Nagyapi, Zsoli, mit csináltok? Nem látod? Giliszták vagyunk. Zsoli, öltözzünk be, mi leszünk a saját szüleink. Tessék a kalap. És a papa kabátja. Szia, papa malac! Most én jövök. Felveszem a mama ruháját. És a mama kalapját. Papa malac, hol van a cipőd? Én is keresek valamit. Még nem vagyok olyan mutatós, mint mama malac. Peppa megtalálta mama sminkkészletét. Aha! Csak egy kis púder. Gyönyörű. Még egy kis rúzs. Milyen szép mama malac. Gyere, papa malac, menjünk dolgozni. Mama a számítógépnél ül.
Hello, Peppa. Hello, Zsoli. Már elnézést kérek. Peppa, csak köszöntem. De én nem Peppa vagyok, hanem Mama Malac. Ó, persze, hogy ne. Szervusz, Mama. Szervusz. Ő pedig Papa Malac. Zsoli. Téged is látlak, Papa Malac. Elnézést, de nagyon sok ma a dolgom. Halló? Igen? Jó napot, nem kérünk. Mondom nem, kösz viszlát. Mama Malac és Peppa elment Nyuszi néni cipőboltjába. Üdv, Nyuszi néni. Üdv, Mama Malac. Szeretnénk egy pár új cipőt Peppának. Piros cipőt. Ó, biztosan találunk neked valami csinosat. Pirosat? Kérem. Persze, pirosat. Wow. Új piros cipő. Zsoli és Papa Malac dámázik. Ó, ügyes vagy. Papa, papa. Nézd az új cipőmet! Piros! Na hát, tényleg piros! Mama, tetszik az új cipőm? Igen, Peppa. Nagyon csinos vagy benne. Zsoli, tetszik az új cipőm? Mindenkinek tetszik Peppa új cipője. Annyira tetszik az új cipőm, hogy soha többet nem veszem le a lábamról. Eljött az esti fürdés ideje, de Peppa még a fürdőkádban sem akarja levenni a cipőt. Peppa már pizsamában van, de a lábán ott virít az új cipő. Peppa még az ágyba is cipővel akar menni. Peppa, biztos, hogy cipőben szeretnél aludni? Sosem akarom levenni az új cipőm, mama. Jól van. Jó éjszakát, malackák! Jó hét, mama! Jó hét, papa! Jó hét, kis malackáim! Nyuszi néni tigrisnek festette ki Peppa barátait. Készen vagy, Zsuzsi! Igazi tigris lettél? Köszönöm, Nyuszi néni! Hű, tetszik a képed, Zsuzsi! Kis cica lettél? Nem, tigris vagyok! Peppa! Szeretnéd, ha kifestenélek? Igen, kérem. Lehetnék elefánt. Ó, kicsim, azt nem tudok festeni, de tigrist igen. Jó, legyen tigris. Készen vagy, Peppa, igazi kis tigris. Tigris vagyok. Zsoli, te mi szeretnél lenni? Dino bácsi. Dinoszaurusz? Mit szólnál a tigrishez? Azt jobban tudok. Tigris vagyok. Én is. A tigrisek nem ugatnak. Te honnan tudod? Mert a tigrisek nagymacskák. Én is cica vagyok. Cili, megmutatod, hogy kell tigrisnek lenni? Jól van. A tigrisek nagyon-nagyon lassan osonnak. Aztán hoppá! A tigrisek viszonylag gyakran mosdanak. De ha valahol jól érzik magukat, darambolnak. Sziasztok, gyerekek! Jóságos ég! Hisz ezek tigrisek? Nem mutatom, milyenek az igazi tigrisek! Na, kis tigrisek, most mit csináljunk? Dino bácsi! Így van! Keressünk Zsolinak egy dínós lufit. Mindenki kaphat egy lufit. Hurrá! Szerintem 3 gyertya pontosan elég. Elkészült a mama tortája. Hurrá! Akkor most gyorsan díszítsük fel a nappalit. Szia, mama! Ó, itt vagytok. Már kezdtem unatkozni. Mama? Nincs kedved sétálni egyet a kertben? Van más választásom? Nincs. Szia, mama! Kellemes sétát! Majd hívlak, ha megint hazajöhetsz. Elfelejtettem, milyen szülinaposnak lenni.
Papa Malac, Peppa és Zsoli feldíszíti a nappalit. De vicces! Nagyapi és nagymami is átjön felköszönteni a mamát. Boldog szülinapot, Mama Malac! Nincs kedved bejönni? Ó, még nem lehet. Papa, Peppa és Zsoli valami meglepetést készít elő. De kedvesek. Akkor később. Szia! Mama, most már bejöhetsz, ha van kedved? Szívesen. Csukd be a szemed. Még ne nyisd ki a szemed, mama. Egy, kettő, három, kinyithatod. Boldog szülinapot, Mama Malac! Micsoda meglepetés! Fújd el a gyertyákat! Kívánj valamit! Mama, bontsd ki a dobozt, találd ki, mi van benne. Fogalmam sincs. Nyisd ki és nézd meg! Egy gyönyörű új ruha. Ó! Ha este beteszed a fogad a párna alá, eljön érte a fogtündér. A fogtündér elviszi a fogadat, és helyette ad neked egy fényes pénzérmét. Ha nagy leszek, fogtündér akarok lenni. Ohohoho. És te mi leszel, ha nagy leszel, Zsoli? Dino bácsi! Dino bácsi! Gyorsan, Zsoli, lefekvés! Nehogy lemaradjunk a fogtündérről! Lefekvés előtt Peppa és Zsoli fogatmos. Peppa, mit csinálsz? Megmosom a fogam, hogy szép fényes legyen, ha jön a fogtündér. Peppa alig várja az éjszakát. Peppa a párna alá teszi a fogat, hogy a fogtündér megtalálja. Jó hét, Peppa és Zsoli. Jó hét, mama. Jó hét, papa. Jó hét, kis palackáim. Zsoli, nem akarok elaludni. Maradjunk fent sokáig, és lessük meg a fogtündért. Ez a fogtündér sokat késik. A fogtündér nem kapkodja el az érkezését. Hogy van az a fogtündér? Mi ez a zaj? Csak nem a fogtündér. Zsoli, te is hallod? Ó, Zsoli! Ó, ez csak Zsoli. Olyan fáradt, hogy elnyomta az álom. Imádok autózni. Az autók is kedvel minket, igaz? Hűha, ez nem hangzik valami biztatóan. Mi a baj, papa? Nem tudom. Vigyük el az autószerelőhöz, majd megjavítják. Jó ötlet, Mama Malac. A garázs kutyaszakijé, aki nagyon jó szerelő. Ó, jaj, Papa Malac, a kocsijából szörnyű zajok jönnek. Meg tudná javítani, kutyaszaki? Igen, de csak estére készül el. Ó! Már annyira vártuk ezt a kirándulást. Semmi baj, vigyék el ezt az autót, amíg megjavítom. Hurrá! Köszönjük, kutyaszaki. Leereszthetem a tetőt? Igen, kérem. Csak a piros gombot kell megnyomni. Okos kiskocsi. Mire visszaérnek, készen lesz az autójuk. Köszönjük, kutyaszaki. Viszlát! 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 Peppa és családja megszerette a kék kocsit. Mennyi gomb van egy új kocsiban? Mi
lehet az a kis zöld gomb, papa? Lássuk csak. Az ablakok! Papa, tüntesd el megint az ablakokat. És mi lehet az a kék gombot? Nem tudom. Kipróbáljuk. Tessék, egy térkép Pepának. És Zsoli megkapja a kalózkalapom. Ahoj, Zsoli kapitány! Elég bonyolult ez a térkép. Papa, segítesz? Szívesen segítek, Pepa. Ebben jó vagyok. Nem is annyira könnyű. Papa malac feje lefelé tartott. Talán fordítsd meg? Igen, észrevettem. Egyszerű. A piros kereszt jelöli a kincs helyét. De hol van a kertben ez a két albafa? Nem tudom. Segítsünk nektek? Igen, léci. Az első nyom üvegben van. De hol lehet a palack? Látom már. Pepa megtalálta az első nyomot. Egy üzenet a palackban. Ide nézzetek! Palackposta! Ügyes vagy, Pepa! Olvassuk el, mi áll benne. Ó, egy kalózhajóról érkezett. Mama, elolvasod a kalózok írását? Ez a kalóz elég olvashatatlanul ír. A kalózok írásával nincs semmi baj. Nem tudom kibogozni. A kalóz azt írta, hogy kövessétek a nyilakat. A nyilakat? Zsoli megtalálta a nyomot. Faágakból kirakott nyilakat. Nézzétek, erre mutatnak. Pepa és Zsoli követi a nyilakat. Nézd, Zsoli, egy kulcs. Pepa ismét nyomot talált. Egy kulcs. Ügyes vagy, Pepa. Már csak a ládát kell megtalálnotok. Ehhez a kulcshoz. Mama, felkelhetek? Mackó doktor azt mondta, egy darabig ágyban kell maradnod. Ó, az olyan uncsi. A doktor megengedte, hogy meglátogassanak. Zsuzsi Bari is eljöhet hozzám. Zsuzsi Bari Pepa barátnője. Felhívom Zsuzsi Bari anyukáját. Halló, mama malac? Beszélhetne Pepa Zsuzsival? Szia, Zsuzsi! Szia, Pepa! Nem érzem jól magam. Csupa kiütés az arcom. Voltál orvosnál? Igen, itt volt Mackó doktor bácsi. Azt mondta, kicsit beteg vagyok, ellenben nagyon bátor. Mennyire vagy beteg? Nagyon is, de nem fertőző. Ágyban kell maradnom. Mackó doktor bácsi adott nekem valami rettenetes ízű gyógyszert is. Megyek látogatni. Végre felvehetem az ápolónő ruhám. Zsuzsi Bari beteglátogatóba jött Pepához. Zsuzsin ápolónő ruha van. Dani kutyus és Rebeka nyuzi is átjött. Szia, Pepa! Sziasztok! Hogy érzed magad? Nem túl fényesen, Zsuzsi. Ágyban kell maradnom. Hogyan segíthetnék még neked? Hoznátok egy kis narancslevet? Rendben! Pepa nagyon élvezi a helyzetet. Köszönöm, Zsuzsi! Jobban érzed már magad? Egy kicsivel. Dani, kérdezd meg a mamát, ehetek-e fagylaltot? És Rebeka, hoznál nekem pár szál virágot a kertünkből? Gyere, Zsoli! Pepa és Zsoli lábnyomokat gyárt a hóban. Pepa és Zsoli imád lábnyomokat gyártani. Jajaj! Kicsit se vicces! Zsoli, hógolyozzunk!
Peppa gyúrt egy hógolyót. Peppa és Zsoli nagyon jól szórakozik. Zsoli, gyere vissza, te malac! Hűha, úgy látszik, kicsit eldurvult a játék. Ne haragudj! Zsoli, építsünk hóembert! Peppa és Zsoli hóembert épít. Először a testét. Zsoli, ez lesz a hóember teste. Aztán pedig a fejét. És most jön a karja, a szeme és a szája. Hello! Itt nagypapi malac beszél. Nagypapi, úton a szeles kastélyba egy kicsit eltévedtünk. Ezek szerint papa malac nézi a térképet. Igen, papa malac nézi a térképet, és most éppen egy kicsit morcos. Én nem vagyok morcos. A legjobb útvonal. Maradjatok végig a főúton, amíg meg nem látjátok a szeles kastélyt pont előttetek. Köszönjük, nagypapi. Maradjunk a főúton, amíg észre nem vesszük a szeles kastélyt. Ahogy gondoltam. Nézzétek, az ott egy kastély. Igen, az a szeles kastély. Gyerünk, kocsi. Gyerünk, kocsi, meg tudod csinálni. Hurrá! Hűha, milyen magas! Menjünk be! Csodálatos fentről a kilátás! Hű! Micsoda kilátás! Mama, az ott a nagymamiék háza! Igen, az! Olyan messze van! Nézzünk körül a távcsővel! Nézhetem én először? Igen, de hagyd Zsolit is nézelődni. Wow! A távcsőben minden nagyobbnak látszik. Látom nagymamit és nagypapit. Nézd, Zsoli! Nagymami! Nagypapi! Zsoli integet nagymaminak és nagypapinak. Buta, Zsoli! Nagymami és nagypapi túl messze vannak ahhoz, hogy lássanak integetni. Megvan, hívjuk fel őket! Halló! Nagypapi, látunk titeket a szeles kastélyból. Integessetek! Nagymami és nagypapi, integet nekünk! Nagynéni elhozta Chloét egy napra Peppáékhoz. Chloé Peppa és Zsoli unokatestvére. Chloé egy kicsit idősebb, mint Peppa és Zsoli. Szia, Chloé! Szia, Peppa! Szia, Zsoli! Később találkozunk. Akartok játszani? Igen, fogócskázzunk! Peppa szeret fogócskázni. Ti még mindig fogócskáztok? Az a játék kisbabáknak való. Ó, mi is csak azért szoktuk játszani, mert Zsoli nagyon szereti. Rendben, akkor játsszuk Zsoli kedvéért. Rendesen játszátok, vagy a dedós szabályokkal? Rendesen! Én kezdem. Peppa, te vagy a fogó. Kapj el, ha tudsz! Peppa a fogó. El kell kapni a Chloét és Zsolit. Kapj el! Zsoli, könnyedén el tudlak kapni téged, olyan kicsi vagy. Ez így nem ér. Te segítesz Zsolinak. Persze, mert olyan kicsi. Akarod, hogy neked is segítsek? Nem, nem kell segítség. Én is olyan nagy vagyok, mint te. Gyerünk már, Peppa. Próbálj meg elkapni. Úgysem kapsz el. Kapj el minket. Ez egy buta játék. Nem játszhatnánk valami mást? Rendben. Tudok egy igazán jó, nagyoknak való játékot. A neve ravaszróka. Ravaszróka? Én ravaszrókát akarok játszani. Az mi? Az egyikünk lesz a ravaszróka. A többiek meg mögötte osonnak. Én,
én akarok ravaszróka lenni. Peppa lett a ravaszróka, ő elfordul, a többiek pedig a háta mögött ólálkodnak. De ha Peppa megfordul és észrevesz valakit, vissza kell menniük a kezdővonalra. Zsoli, megláttalak! Menj vissza a starthoz! Megvagy! Nyertem! Mama Malac meg fogja fordítani a palacsintát. Hurrá! Magasabbra is dobhatnád, Mama Malac! Akkor mutasd meg nekünk, amikor a saját palacsintádat csütöd. Az első palacsinta Zsolié. Mama Malac egy kis szirupot önt Zsoli palacsintájára. Nyám, nyám, mama. Finom. Ez a palacsinta Pepáé. Hurrá! Magasabbra is dobhatnád, Mama Malac. Majd megmutathatod, ha a saját palacsintádat készített, Papa Malac. Szirupot is kérek. Finom. Ez a palacsinta Mama Malacé. Hurrá! Még mindig nem dobod elég magasra, Mama Malac. A következő palacsinta a tiéd. Úgyhogy megmutathatod, hogyan kell ezt csinálni. Igazán finom. Mindenki figyel! A jó palacsinta sütésének titka, hogy jó magasra fel kell dobni a levegőbe. 1, 2, 3, hoppla! Buta papa. Ez talán egy kicsit túl magas volt. Milyen kár! Ez volt az utolsó palacsinta. Nem lehet olyan nehéz leszedni onnan. Ójaj, Papa Malac nem éri el a palacsintát. Ne aggódj, Papa Malac, azt hiszem tudom, hogy szedjük le. Az emeletre, gyerekek! Zsoli! Zsoli, ébren vagy? Milyen furcsa zajok? Talán megnézhetnénk, mi újság az emelet. Peppa, Zsoli, ébren vagytok? Nos, igazam volt. Gyorsan elaludtak. Akkor ezek szerint mégsem Peppa és Zsoli csapta azt a hatalmas zajt. Én nem hallok semmit. Azt hiszem, a gyerekek valóban alszanak. Nézzük meg, hogy mi van a tévében. Kertészkedés. Ma a rózsákról fogunk beszélni. Imádom a kertészkedős műsorokat. A Kivcs Géc egy rendkívül tüskés rózsafaj. A meccést kezdjük a virág tetejénél, majd lefelé haladva nyessük le a kis hajtásokat. Nagypapi! Peppa, Zsoli, már rég aludnotok kéne. Zsoli és én nem vagyunk álmosak. Tévészhetünk veletek. Végül is egy kis tévénézés talán majd elálmosít titeket. Hurrá! A grönlandi rózsa egy ritka és különleges élmény a kertészek számára, de sajnos elég lassan nő mérsékelt éghajlaton. Ez a műsor nagyon unalmas. Demi, plié. Most egy kis ugrás. Petit jeté. Bájosan és szépen. Petit jeté. Bájosan és szépen. Petit jeté. Bájosan és szépen.
A balettúra nagyon jó mulatság. Emeljétek a karotokat. Képzeljétek, hogy gyönyörű hattyúk vagytok. És szerintetek milyen hangja lehet egy hattyúnak? Bájosan és szépen! Peppa szeret táncolni. Mindenki szeret táncolni. Mami, mami! Mind úgy táncoltunk, mint a hattyúk. Peppa rendkívül ügyes volt. Gyönyörűen és bájosan táncoltam. Ez csodás! Megmutassam, hogy csináltam. Menjünk haza előbb. Aztán megmutathatod papamalacnak, Zsolinak és nekem. Viszlát!